Tizedik fejezet. A napokban történt, hogy Lándori Lenke grófnő, aki egy templom szőnyegen dolgozott, kifogyott a sárga hímző pamutból. Kelemen Fibáró lovagiasan fölajánlott, hogy átlovagol Huszt egy házára, és hozza Rosenberg boltjából. Be is ártotta ígéretét. Szerencsétlenségére azonban Rosenberg nem csak hímző pamutot, hanem borovicskát is árult, amely italt a báró igen nagyon kedvelt. Ennek az lett a következménye, hogy Kelemenfi, mikor újból nyerekbe akart szállni, hirtelen és szó nélkül lefordult a csodálkozó táltos jobbik oldalán. Egy úcska batár közeledett éppen a posta felől. A batárban Lándoré kulcsárnője ült, néhány csomag és egy fikusz társaságában. A kötelességtudó kulcsárnő fölállította a batárt, fölrakatta a bárót, paripáját meg odakötötte a sarogjához, azután megindult a Lándor falva felé. Kelemenfi, aki még részeg állapotában is békés hajlamúr volt, annyit mondott csak, hogy sem nem, semmi baj nincs, később fogai közé vette a szipkáját és rá akar gyújtani. Vagy 30 gyújtót égetett el, a szipka, amelybe elfelejtett szivar tenni, sehogy sem akart füstölni, azután kidobta a kocsiból a szipkát is, a tüzelőszerszámát is, és megint azt mondta, semmi baj, nincs sem nem. Amikor a batár elhaladt az avarfi kastély kertje alatt, a báró szeme megakadt egy fehér flanelruhás férfin, aki éppen egy vizslát tanított taportírozni. Kelemenfi ekkor kalapjával hátba ütötte a kocsist, hogy álljon meg, és az örömtől sugárzó arccal kiabálni kezdett. Franci! Franci! A jenki megismerte a bárót, és mosolyogva lépett a kocsihoz. Akkor látta csak meg az öreg asszonyt. Franci, mondta a báró, itt van az édesanyád. Majd az asszonyhoz fordult. Látja ez a francia? Kulcsárnő mereven nézte az amerikait, majd elsikoltotta magát. Jézus Mária, Franci, hát igazán te vagy? Huszta szemébe nyomta monokliát, és nyugodt fölénnyel válaszolt. Édesasszonyság, én nagyon szeretném, ha ilyen kedves és derék anyám volna, de sajnos az én édesanyám régen nem él már. Hanem jó lesz, ha ügyel a báróra, mert ki fog fordulni a kocsiból. Huszt, akit láthatóan nem érdekel tovább a dolog, elfordult és a kutyájának füttyentett. A batár tovább döcögött. Az asszonyság egy szót se beszélt többet, a báró azonban úgy elérzékenyedett, hogy megeredtek a könnyei. Franci nem akar ránk ismerni, mondta. Ő nem szeret minket. Otthon Lándor falván valahogy szóba került a dolog. Az öreg gróf, aki 2 héttel azelőtt még hozzá akart adni a leányát az amerikaihoz, most diadalmasan a homlokára ütött. Ugye mondtam? Azután szigorú vallatás alá vette a kulcsárnőt. A szegény asszony nagyon meg volt rémülve. Azt mondta, hogy neki valóban van egy fia, aki évekkel ezelőtt Amerikába szökött, és aki olyanféle ember, mint a Huszt egyházai nagyságos úr, de erről ő igazán nem tehet. Ő az, mondta ellentmondás nem tűrő határozottsággal a kegyelmes úr. Nekem első pillanattól fogva gyanús volt a fráter. Tagadhatatlan, hogy komornyik pofája van. Azzal leült és hosszú levelet írt a budapesti német főkonzulnak, aki annak idején bemutatta neki Husztot. Közölte a főkonzullal gyanúokait, és arra kérte érdeklődjék Huszt amerikai múltja után, ha már bevezette a klubba. És mivel benne volt a levélírásban, írt az öreg avarfinak is. A gróf szinte remegett a vágytól, hogy leleplezze a nyomorultat, aki nem akarta elvenni Lenke méltóságát. Sándor úr, alig, hogy megkapta szomszédja levelét, lesietett a jenki szobájába. Minden jól megy, mondta sugárzó arccal. Egy pár nap múlva megjön a diszpenzáció, és akkor hamarosan lagzit csapunk. Kérdés azonban, hogy rendben vannak-e a te írásaid is, mert azok nélkül nem eskednek össze.
Huszt egy pillantást vetett csak Avarfi arcára, és rögtön tudta, hogy az öreg valami gyanút fogott. A bőröngyéből elővette a célkazettáját, és kinyitotta. Tessék! Az írásai ideális rendben voltak. Soha még amerikai embernek annyi igazolókmánya nem volt, mint neki. Ezen nem szabad csodálkoznunk, hiszen ismerjük kalligrafikus tehetségét. Mielőtt az öreg úr ártatlan arccal lapozgatott a jövendőbeli veje papírjaiban, Huszt egy vastag kézirat csomót vett ki a szekrénykéből. Van itt még valami, ami érdekelni fog, az édesapám emlékiratai, amelyeket halála előtt nekem mondott tolba. Avarfi pápa szeme lecsúszott az orra hegyéig, a tüskés szemöldöke pedig felszaladt a homloka közepéig. Hirtelen letette kezéből az írásokat, és a kézirat után nyúlt. Lapozni kezdett benne, s mivel észrevette, hogy az egyes fejezetek évszámokkal vannak megjelölve, megkereste az 1849. évet. 20 sort olvasott, és ekkor ibolya színű lett a rézvörös arca. Huszt mosolyogva kivette kezéből a könyvet, és visszatette a kazettába. Fölösleges, mondta, hogy fölizgasd magad ezzel az olvasmánnyal. Én ismerem az emlékirat minden sorát, de nem vettem magamnak annyi fáradtságot, hogy meggyőződjem. Igaz-e, nem-e, amit az öregem elmondott? És mivel néhány nap múlva már az apósom lesz, alkalmasint nem is fogok magamnak soha annyi fáradtságot venni. Avarfi válasza így hangzott. Jövő héten megtartjuk az esküvőt. Mikor elhagyta a szobát, a kis ért szekrényre szakasztott olyan pillantást vetett, aminővel nemrégiben Huszt szemlélte a Báthori Erzsébet gyöngy ékszerét rejtő vasládát. Olyan hirtelen elhatározta, hogy a délutáni vonattal Budapestre utazik. Azt mondta, hogy dolga van az amerikai főkonzullal. A valóságban azonban csak tisztába akart jönni a helyzetével. Avarfi viselkedéséből azt következtette, hogy valahonnan valami veszedelem fenyegeti. Nem volt az az ember, aki meglepeti magát az eseményekkel, inkább szembeszállt velük. Meg kellett tudnia, hogyan vélekedik róla a főkonzul. Amíg az kitart mellette, addig bátran szembeszállhat vésszel, zivatarral. Ha azonban a főkonzul netán híreket kapott volna hazúrról, akkor, nos, akkor ki kell valamit eszelni. Budapestre érkezvén első útja a klubnak szólt. A dohányzóban több úrtársaságában ott találta a német főkonzult, aki valamikor bevezette ide. A német egy meglepett pillantással mérte végig Husztot, majd elfordította a fejét. Ő is tud már valamit, konstatálta az amerikai. Azzal elővette leg együgyű Bianchi arcát, és a főkonzulhoz lépett. Jó napot, kedves gróf! A német valami dünnyögött és zsebre tette a két kezét. Ön talán rosszul van, szőr? Kérdezte Huszt, miközben föltette monokliát. A német gróf volt, és ami az ő szemében még több volt, tartalékos tiszt. Nem vagyok rosszul, mondta, de egy órával ezelőtt nagyon különös híreket hallottam önről. Lesz szíves közölni velem a híreit? Engem érdekel a dolog. Az amerikai főkonzul kollégám értesítést vett hazúrról, hogy a metodista egyház szobrot készül állítani az ön édesatjának, a híres Konzerv Hudsonnak. És önnek talán fáj, hogy a metodisták nem önnek állítanak szobrot? Másról van itt szó. A metodisták azért állítanak szobrot a boldogult Hudson úrnak, mert kitagadta minden rokonát és összes vagyonát nekik hagyta. Ön tehát nem örökölhetett a Konzerv Hudson után egy centet sem. És Németországban ugyebár nem fognak kezet olyan emberrel, akinek apja hitközségeknek ajándékozza vagyonát. Németországban nem fognak kezet olyan emberrel, aki hamis nevet visel. Hallottam, hogy a Konzerv Hudsonnak sohasem volt gyermeke. Ezt is az amerikai kollégájától hallotta? Tőle, ha többet akar tudni, akkor forduljon egyenesen hozzá. Huszt kiegyenesedett. Nem fogok vele szóba állani, de tudomására hozom a gróf úrnak, hogy el fogom csapatni amerikai kollégáját. Ön mosolyog? Várjon néhány napig.
Az éjjel felutazom Bécsbe, és kérdést intézek a nagykövetünkhöz, aki egyébként személyes jó barátom. Vajon az unió azért fizeti-e hivatalnokait, hogy azok ostoba és gonosz pletykákat terjesszenek a védelmükbe ajánlott amerikai polgárokról? Azt megteheti, válaszolt fagyosan a német gróf. De önön is elég tételt fogok magamnak venni, gróf úr, nem olyat, ami nőt ön gondol. Bécsből Berlinbe utazom, a dolog megéri nekem a kis fáradtságot, és meglátogatom az ön császárát, aki egy ízben már kitüntetett azzal, hogy meghitt ebédre. A császár úrhoz is lesz egy kérdésem. A telivér Jenkinek szédítő magasságban trónoló önérzete csengett kihúzt hangjából. A gróf kissé meghökkent. Ő ismeri a császárt, és tudja, hogy az különös előszeretettel viseltetik az amerikaiak iránt. Egy óceánon túli konzervbáró könnyebben beférkőzhetik a dolgozó szobájába, mint egy brandenburgi gróf. Ha az amerikai főkonzul értesülése véletlenül téves volna, ebből rettenetes ízetlenség kerekedhetik. A császár nem érti a tréfát. Mr. Hust, mondta a gróf. Én azt hiszem, hogy mi mind a ketten ok nélkül izgulunk. Az én amerikai kollégám maga bevallotta nekem, hogy eddig csak magánértesüléseket vett önről. Sacramentóban van egy nővére, az írt neki. Önnek talán igaza van, ha úgy vélekedik, hogy egy diplomatának nem szabad ilyenféle ellenőrizhetetlen híreknek túlságos fontosságot tulajdonítania. Bár más részről tagadhatatlan, hogy a bizalmatlanság bizonyos fokig hivatalos kötelessége a diplomatának. Én egyébként abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy megnyugtathatom önt. Holnap kell Hamburgba érkeznie a New Yorki postahajónak, és 3 nap múlva már megkapja az amerikai főkonzul hivatalos értesüléseit, amelyeket kormányától kért. Bizonyosra veszem, hogy az értesülések önre nézve kedvezők lesznek, és ismerve amerikai kollégámat, meg vagyok győződve, hogy ő a maga jó szántából fog önnek elég tételt adni. Ami engem illet, semmi sem akadályoz abban, hogy már most is kijelentsem, hogy én önt kifogástalan gentlemannek tartom. A gróf ezt olyan lojális arccal mondta, ami nő csak egy porosz király tartalékos tiszttől telik. Huszt azonban nem tudott neki megbocsájtani. Most már ő tette zsebre a két kezét, miközben hátat fordított a főkonzulnak, és elhagyta a termet. Huszt észrevette, hogy a klubtagok bizonyos diszkrét tartózkodást tanúsítanak vele szemben. Ezek az ingatag magyarok néhány héttel ezelőtt valósággal ünnepelték, bár erre nem volt semmi különös okuk. Most sem tudnak róla semmi rosszat, de azért mégis elfordították a fejüket. A kártyaszobában azonban nagyon szívesen fogadták. A kártyások jó fiúk és keresztényi elnézéssel vannak minden embertársuk iránt, akinél pénzt szimatolnak. Csak egy ember volt a kártyások között, aki nem alkudott meg az elveivel, Guido úr. Szervusz, Guido, kiáltott rá az amerikai. Szervusz, dünnyögte fagyosan a képviselő úr, és azzal kijátszott egy treff tízest. Olyan ki leült játszani, nyert is vagy 1000 forintot, azután hazament a fogadójába. Rossz szél kezd fújni az óceánról, mondta magában. 3 nap múlva, ha megjön az amerikai posta, lecsap a mennykő. Ha optimista volnék, akkor abban reménykedném, hogy a posta gőzös hajótörést szenvedett. Az észak-német Lloyd steamerjeit azonban sajnálatos módon ritkán éri ilyen sors. Tehát 3 napom van még, ezt a 3 napot nem fogom átaludni, hanem elkészülök a jövő eshetőségeire. Hogy méltó módon elkészüljön a jövendő eshetőségeire, mindenek előtt tiszti egyenruhát és papi köntöst akart magának szerezni. A
A következő nap reggeli óráit bevásárlásokkal töltötte az amerikai. Egy katonai egyenruhaszállítónál járt, és egy papi szabónál. Végül gyalogszerrel kisétált a távoli külvárosba, és miután jó ideig nézelődött az ócskavas kereskedők tájékán, szóba állott egy ilyen emberrel, aki azután bevezette a boltja hátsó kamrájába. Legyünk azonban diszkrétek, és ne kövessük hősünket ezen az útján, mert úgy lehet, hogy társaságunk zavarba ejteni. A 11 óra gyors vonattal hazautazott megint egy újonnan szerzett fekete bőröndel fölszerelve. Mikor a vonatja beért a matyóvári pályaudvarra, ahol az államvasút csineit a déli vasút keresztezi, éppen szembe jött vele a huszt egy házai vonat. Ekkor az egyik ablakban megpillantotta Avarfi Sándor arcát. Egy másodperc tized részéig meglepetten néztek farkas szemet az üvegen keresztül. Egy vastag gőzfelhő csapódott azután közéjük, s mire a felhő szétfoszlott, a két vonat már messzire járt egymástól. Az öreg rossz híreket kapott Guidótól, kombinálta Jenki. Most Budapestre megy, hogy tisztázza a helyzetet. 48 óráig azonban várnia kell még, amíg megérkezik a New Yorki posta. A tudat, hogy 48 óráig nyugodtan alhatik, jókedvűvé tette. Egy néger nótát kezdett fütyülni, és kibontotta az újságot, melyet a pályaudvaron vett. Mielőtt a híreket böngészte, szeme megakadt egy hamburgi táviraton, amely az észak-német Lloyd új turbinás gőzöséről, a Munihiáról szólt. Ez a hajó új világrekordot teremtett az óceáni szolgálatban, amennyiben egy nappal előbb érkezett Amerikából Európába, mint az eddigi leggyorsabb gőzösök. Nagyszerű gyerekek a németek, mondta elismerés hangján Huszt, de azután egyszerre kiesett szeméből a monokli. Hogy pukkat volna meg a kazánja, hiszen ez a Munihia az én postámat hozza, tehát már csak 24 órán van. Pálma a kastély kapujában fogadta vőlegényét. Zavart és kissé félénk mosoly ült ajkán. Tegnap este levelet vette Guido úr kezétől, melyben azt írta, hogy a Jenki alig, hanem szélhámos, és Pálma elkészült már arra is, hogy sohasem fogja többet viszont látni Husztot. Hol járt ilyen sokáig? Kérdezte a leány. Válasz helyett az amerikai kivette zsebéből az újságot, és kis cikket tartott Pálma szem elé. Abban meg volt írva, hogy a francia kormány 3 millióért áruba akarja bocsájtani a Hayres-i híres kastélyt, melyet valaha egyik provenci gróf építetett kedvesének a kies tengerparton. Tegnap este távirati úton megbíztam párizsi ügyvivőmet, hogy lépjen alkudozásokra a francia kormánnyal. Ma reggel végre értesítettek, hogy a kormány elfogadta ajánlatomat. A kastélyt magának ajándékozom, Pálma. Igazán nagyon kedves, mondta meghatottan a leány. Azzal csókra nyújtotta Husznak a homlokát. Most már inkább hajlandó volt elhinni, hogy az öreg lándori és Guido sületlenségeket írtak, és hogy az édesapja rémeket látott. Pálma csókja eszébe juttatott valamit a Jenkinek. Azt, hogy jó dolog volna, ha a menyasszonyát hirtelen úgy magába tudná bolondítani, hogy a leány megbocsássa neki mindazt, amit holnap hallani fog róla. Regényekben az ilyesmit igen valószínű módon szokták megírni. És van egy daljáték is, talán a Koldusdiák, ahol ilyen esetről van szó. Huszta délután folyamán valóban úgy viselkedett, mint egy boldogtalan, akinek eszét megzavarta a szerelem. Ő, aki eddig elé mindig meg tudta őrizni a Jenki halvérét, most egyszerre lobogó lánggal égett. Hamarosan kitűnt azonban, hogy a jegyes pár szerepet cserélt.
Pálma, aki néhány nappal ezelőtt még maga volt a forró odaadás, most hűvös, nyugodt és józan maradt. A szegény leány ugyanis sehogy se tudta kiverni fejéből Guido úrlevelének egyik mondatát. Az amerikai főkonzul úton útfélen meséli, hogy a konzerv Hudson vagyonának utolsó centjét is a metodistáknak testálta. Huszt végül megszégyenülten vallotta be magának, hogy semmi hatalma nincs a hófehér jéghegy fölött. Ott hagyta Pálmát a kis szalomban, cigarettára gyújtott, és kiment a kertbe. Éppen jókor érkezett, hogy elcsípje a postaszolgát. Táviratot hoz? Pálma kisasszonynak. Csak ide vele. Habozás nélkül, de a ragasztó bélyeget kímélve, fölbontotta. Kitűnt, hogy mennyire célszerű, ha az ember olykor érdeklődik a mások táviratai iránt. Holnap reggelig maradok, akkor biztos híreket kapok. Addig készülj a legrosszabbra. De ne tégy döntő lépést semmi irányban. Ügyelj magadra és a házra. Ezt az öreg telegrafálta Budapestről. Huszt azonnal beszólította francia komornyikját. Ez az elegáns naplopó unalmában a kastélytól egy ágyulövésnyire már minden hajadonnak házasságot ígért. Gontrán úr, mondta Jenki, olyan távirati hírt vettem hazúrról, hogy holnap után útra kell kelnünk. Hála Istennek, sóhajtott a francia. Megvárjuk a barfi urat, elbúcsúzunk tőle, és elutazunk. Hová? Hamburgba, és onnan New Yorkba. Hogy azonban megkönnyítsem magamnak a búcsúzást, a háziaknak azt fogjuk mondani, hogy egyelőre Budapestre megyünk, megértett? Tökéletesen, uram! Én is tudok itt olyan nőket, akik igen rossz néven vennék, ha megtudnák, hogy Amerikába utazom. Ön tehát holnap csomagolni fog. A kocsisnak mondja meg, hogy reggeli 10-kor átmegyek Lándor falvára a grófhoz, hogy átadjam neki a ládát, a porcelánholmi valamit Budapestről rendelt. Az amerikai a két hölgy társaságában költött el estebédjét. Zsezsejű nagysága ezúttal igen szeretetre méltó volt, és valószínű, hogy jó kedvének a Pálma rossz kedve volt az okozója. Amióta a fiatal lány azt gyanított, hogy valami hiba van a vőlegénye milliói körül, azóta állandóan attól retteget, hogy Zsezse ne szétvehetné a dolognak. Ezt az örömet pedig nem akarta megszerezni szép sógornőjének. Zsezse nem is tudott semmit. De azért a mátka pár nyomott kedve fölötte jó hatással volt reá. A kis társaság hamarosan szétoszlott. 10 óra felé már mélységes csend borult a kastélyra. Ekkor nesz nélkül megnyílt a földszintes sarokszoba ajtaja, és az amerikai kiosont a kertbe. Szürke sportruhában volt, sejem hálóinkben, a fején úti sapkát viselt, a lábán pedig gumitalpú teniszcipőt. Mielőtt nyomon követnük hősünket kalandos éjjeli útján, állapodjunk meg egy pillanatra, mert úgy érzem, hogy egy őszinte vallomással tartozom türelmes olvasóimnak. Bevallom, eredetileg az volt a tervem, hogy hallgatással fogom mellőzni az éj történetét. Ez azonban sajnos lehetetlen a mese folytonossága szempontjából. Arra határoztam tehát magamat, hogy mindent híven el fogok mondani. Előre látható, hogy a becsülés, melyel olvasóim elbeszélésem hőse iránt viseltetnek, tetemesen meg fog csorbulni. Nem szándékom őt megvédelmezni. Az ember szeretet azonban arra indít, hogy olvasóimat emlékeztessem bizonyos enyhítő körülményekre, melyek latba vethetők. A büntetlen előéletet, amely a bírósági eljárásban nagy szerepet visz, nem feszegetem. Rámutatok azonban Huszt Hudson ifjú korára és arra a körülményre,
hogy a Guido féle bankbukása nagyon fölizgatta, és némileg talán meg is zavarta ítélő képességét. Ezek után siessünk hősünk után, aki már a sötét kertben áll egy bokor árnyékában, és mereven szemléli a kastély felső emeletét, ahol Avarfi Sándor hálószobája van, és ahol, mint tudjuk, Bátori Erzsébetnek vagyont érő gyöngy ékszerét őrizték egy régi vasláda fenekén. A Jenki oda akart feljutni. Hogy miért nem ment föl egyszerűen az emeleti lépcső? Mindjárt kitudódik, ha egy röpke pillantást vetünk a ház helyrajzára. A család tudva levően az emeleti szobákat lakta. Az öreg úr szobájába két ajtón át lehetett bejutni. Az egyik ajtó a nagy folyosóra vezetett. A másik egy kisebb kamrába, amelyet fürdőszobának használtak. A kamrából egy kárpitos ajtó Pálma szobájába vezetett. Pálma szobájának a főbejárata megint a nagy folyosóra szolgált. Aki a folyosó felől hozzá akart férkőzni a kincses ládához, annak vagy az Avarfi, vagy a Pálma ajtaján kellett bemennie. A két ajtó még a régi józsivány időkben készült, mikor az ajtókat vastag tölgyfa palánkokból faragták, és belülről kampóra járó vasrudakkal torlaszolták el. Huszt tudta, hogy Avarfi elutazása előtt alaposan elzárta maga ajtaját. Ezt csak dinamittal vagy faltörőkossal lehetne kinyitni. Hátra volt még a Pálma ajtaja. Ez azonban szintén nem jöhetett kombinációba. A szobába tehát az ablakon át kellett bemenni. Nem volt az ablakon vasrács, kérdi a szíves olvasó. Volt. Karnyi vastagságú rudakból kovácsolt, és tüskés arabeszkekkel átfont rács volt minden ablakon. A fürdőszobának volt azonban egy két arasznyi átmérőjű kerek szelelőjuka. Azon nem volt rács. Tudva levő dolog, hogy a régi jó időkben, amikor a Huszti kastély épült, még nem igen ismerték a fürdőszoba intézményét. Avarfi Sándor 20 esztendővel ezelőtt sóhajtva bár, de meghajolva a haladókor követelményei előtt, tetemes költségen, fürdőszobává alakított át a lakása mellett levő sötét kamrát, és ekkor törette ki a szóban forgó szelelőjukat. Lássuk azonban, hogy mihez kezd Huszt. Egy ideig csendben hallgatja egy csalogány méla énekét, azután a pitvar utolsó oszlopa mellé oson, és ott néhány ügyes fogással gyorsan felkúszik a villámhárítón az emeletig. Az emeleti ablak alatt egy arasznyi szélességű kiugrása van a falnak. Arcát a falnak fordítva kiterjesztett karokkal lépked a kiugráson. Két becsukott ablak előtt halad el, ezek zsezseű nagysága ablakai. Azután meg kell kerülni a sarokoszlopot, mely az oldalszárnyat a főépülettől elválasztja. Megint két ablak, ez a kis szalon, három ablak az ebédlő, két ablak a Sándor úr szobája. Most ott van a kerek szelelőjük előtt. Megpróbálja, hogy kinyissa az ablakot, de belülről be van reteszelve. Rámástól be akarja nyomni, de az lehetetlen. Ekkor egy ökölnyi darab viaszt vesz ki a zsebéből, azt oda ragasztja az üveghez, és a gyémán gyűrűjével egy tenyérnyi lapot kivág az üvegből. A viasszal azért fogja az üvegdarabot, hogy annak lehulló cserepei zajt ne csináljanak. A lyukon át benyúl a karjával, megkeresi az ablak reteszét, és kinyitja. A szelelőjük igen szűk, de az ilyen jó termetű legény be tud férkőzni minden résen, ahová be tudta szorítani a fejét.
A fürdőszobában van, balra van pálma, jobbra avar fiú rajtaja. A jobb oldali ajtó be van zárva, de a kulcs a zárban van. Nesz nélkül kinyitja, aztán kiveszi a kulcsot a zárból, és beoson az öreg hálószobájába. Egy kis lámpás villan meg a kezében. Miután meggyőződött, hogy csak ugyan egyedül van a szobában, kulccsal bezárja az ajtót. Azután egy karosszékbe ül és cigarettára gyújt. Eddig jól ment minden. Miután elszívta a cigarettáját, már kipihente a fáradtságát is. Most letette egy székre zseblámpását, és annak fénye mellett szemügyre vette a ládát. A padlóba hatalmas kőlap volt beépítve. Annak testébe fúródtak be vasgyökerekként a láda csavarjai. Emelő darukkal se lehetett volna kimozdítani helyéből. Erre azonban Husz nézete szerint nem volt semmi szükség. Ő egy selyemkendőt vett ki a mellső zsebéből, és abból különféle acélszerszámokat csomagolt ki, mely szerszámok némileg orvosi műszerekhez hasonlítottak. A vasláda, mely talán azt várta, hogy kalapáccsal és vésővel fognak nekiesni, kúnyosan összecsúcsorította a kulcsukát, mintha azt akarná kérdezni. Hát ez meg mi? A láda öreg volt és naív, és nem ismerte a modern technika vívmányait. Huszt néhány vékony acélpálcát szorított egymás mellé, és beillesztette a kulcsjukba. Jó ideig tologatta és illeszgette a pálcákat. A vén láda e provokációra azzal felelt, hogy zordon arccal összeszorította a bordáit. Na velem ugyan megjárja az úr, gondolhatta magában. A következő pillanatban Krics már megnyílt a zár. Ha érezni tudott volna a láda, akkor olyan formán érezhette volna magát, mint egykor az első páncélos lovag, akit oldalba lőttek az első puskával. A jenki kinyitotta a láda födelét, és keresgélni kezdett benne. Először is egy papírlapon akadt meg a szeme. Kezébe vette és megnézte. A saját írása volt, az öreg konzerv Hudson emlékiratainak borítéklapja. Hogyan került ez ide, hiszen ő a kéziratot az acél kazettájában tartotta. Alávalóság, megloptak, dörmögte dühösen. A kézirat maga nem volt sehol, azt alkalmasint már elégette az, aki ellopta. Bőrtokot talált a láda fenekén, a kezébe vette és kinyitotta. A fekete bársonyon szelíd fénnyel ragyogtak Bátori Erzsébet, mogyorónyi gyöngyei. A jenki megkönnyebbülten sóhajtott föl. Már attól tartott, hogy a furfangos öreg magával vitte az ékszert. Miután zsebre tette a kincset, tovább keresgélt a ládában. Reánézve értéktelen írásokon kívül csak néhány antik érmet és egy zápfogat talált. A fogat azért őrizte meg avarfi, mivel arannyal volt plombozva. Sokáig kellett vesződni, amíg újból be tudta zárni a ládát, azután a rendkedvéért néhány vas szilánkot nyomott be a zárba. Ez arra való, hogy avarfi ne tudja kinyitni. Míg tudós lakatost kerít, eltelik bele egy fél nap. Az amerikai megnézte az óráját, még éjfél se volt. Ugyancsak jól kihasználta az idejét, elhagyta a szobát és bezárta maga után az ajtót. De ekkor gigszert adott. Érthetetlen, hogyan követhetett el ilyet, de bizonyos, hogy megcselekedte. A sötétségben rálépett egy plé mosdótál szélére, amely a padlón állott. A tál ágaskodva fölpattant, körülszaladt a szobában, és haragosan nekivágódott pálma ajtajának. Azután búgva körbeforgott, míg végül elült. Te barom, sziszegte a jenki. Máig se bizonyos, hogy kinek mondta, a tálnak-e vagy önmagának. Azután sietve fölmászott a fürdőkád szélére, hogy elérje a szelelőjukat. De pillanatban megnyílt a túlsó ajtó, a szobába világosság áradt.
Pálma állott előtte égő gyertyával a kezébe. Jézus Mária, ki az? Az amerikai leugrott a kádról, és téldre vetette magát a leány előtt. Én vagyok Pálma. Te? Az Istenért? Mit akarsz itt? Őrült vagyok, bűnös vagyok, beismerem. Te tettél ilyenné, Pálma? Oly hidegen és ellenségesen viselkedtél egész nap, hogy elvetted az eszemet. Nem tudtam aludni, nem tudtam gondolkodni. Éreztem, hogy nem élem túl az éjszakát, ha nem látlak, ha nem nyerek tőled egy jó szót. Te nem szeretsz, Pálma, ó, te nem szeretsz. Kelj föl, szegény barátom, és nyugodj meg, szólt Pálma. A jenki fölemelkedett, és halálos szomorúsággal tekintett Pálmára. Azután egyszerre szikrázni kezdett a szeme. Ó, Pálma, kiáltotta szenvedélyesen. Huszt, szólt parancsoló hangon a leány. Ne feledd, hogy mivel tartozol nekem és a háznak. Hogyan tudtál ide bejutni? A szelelőjukon át. A kertben bolyongtam az imént, mert a te kegyetlenséged elvette az álmomat, és azon tanakodtam. Nem volna jobb, ha kurtán végeznék magammal egy pisztolylövéssel. Akkor megláttam az ablakodból kiáradó gyertyafényt. Ha még egyszer láthatnám, csak még egyszer, villant át az agyamon. Feljöttem a villámhárítón, és most itt vagyok. Őrült vagy, szörnyülködött a leány. És ha meglátott volna valaki? A haldoklót nem érdeklik etikett kérdések, betette oda sötét daccal Huszt. És mit akarsz most itt? Tudni akarom, hogy mi a szándékod velem. Te nem vagy már az, aki voltál, Pálma. Te megváltoztál, mi történt veled? Ugyan, Jenki, legyen már eszed. Mire való így félrevelni a harangokat? Nem változtam meg, de a szerelmesedből menyasszonyod lettem. Most már a női okosságom is azt parancsolja, hogy másképp viselkedjen veled szemben, mint annak előtte. Az amerikai ábrázata kiszélesedett. Hihetek neked, Pálma? Nem igaz tehát, hogy kiábrándultál belőlem? Megesküdjem? Ó, ha adnál egy csókot! Pálma megcsóválta a fejét. Ma egyet sem. Holnap este? Annyit, amennyit akarsz. Az amerikai postától teszi függővé a csókját, gondolta magában Huszt. Azután hangosan mondta, miért épp holnap. A kérdés nem ejtette zavarba Pálmát. A mai nap rám nézve igen szomorú. Évfordulója szegény anyám halálának. De hiszen évfél már elmúlt, mondta arcátlan naivitással Huszt. Pálma azonban nem alkudozott tovább. Szólt se többet, ha szeretsz. Eredj! A jenki sóhajtva föl akart mászni a fürdőkádra. A lány azonban visszaparancsolta. Az ajtón át eredj! A hálószobáján átvezette vőlegényét, és miután előbb kisé hallgatózott az ajtón, kieresztette a folyosóra. Majd holnap, holnap, súgta utána. Jenki a szívéhez kapott, és igen jól esett neki, mikor ujjai alatt megroppant Csejtevár asszonyának ékszere. Így aztán nem is fájt neki túlságosan, amikor meghallotta, hogy az okos Pálma kétszer megfordítja az ajtó kulcsát. Az éj viszontagságai ezzel még nem értek véget. 20 lépést csetett meg a lépcső irányában a sötét folyosón, amikor hirtelen becsapódott mellette egy ajtó, és az ajtó mögött egy halára rémült női hang kiáltozni kezdett. Segítség, rablók, gyilkosok!
Az ajtó Zsezse űnagysága ajtaja volt, a hang pedig űnagysága hangja. A Jenki habozás nélkül megnyomta a kilincset. Az ajtó nem volt bezárva. Zsezse teljesen felöltözöttem, a szoba közepén állott, gyertyával az egyik és revolverrel a másik kezében. A két karja úgy remegett, hogy a gyertya és a pisztoly összeverődtek. Mi baj? Kérdezte az amerikai. Jó ideig tartott, míg az asszony megismerte. Te vagy az? No, hála Istennek! Mi történt itt? Ki ijesztett meg? Borzasztó dolgok történtek. Képzel csak! Jó egy órával ezelőtt történt, én már az ágyamban feküdtem, hogy egy emberi alak surrant el az ablakom előtt. Az emeleten? Hiszen az lehetetlen. Láttam, teljesen ébren voltam. Amikor az első ablak előtt elhaladt, magam is azt hittem, hogy talán a szemem káprázott. Fölültem az ágyamban, és a második ablakra figyeltem. Ott újból fölbukkant. Láttam az árnyékát is, amit a szoba padlójára vetett. Ez nagyon különös dolog, konstatálta a Jenki. Rögtön fölkeltem, folytatta az asszony, és fölfegyverkeztem. Egy óra óta ülök itt, pisztollyal a kezemben, és egyebet se teszek, mint félek. Most végül megembereltem magam, és elhatároztam, hogy átmegyek Pálmához. Éppen kinyitottam az ajtót, amikor egy sötét alak jött velem szemben. Nem tudtam, hogy te vagy, és elkezdtem kiabálni. Őnagysága leült egy székre. A nagy félelme kezdett már oszladozni. Mit kerestél te az emeleten? Kérdezte később. Én is valami különös nest hallottam a fejem fölött, és feljöttem, mert eszembe jutott, hogy itt védtelen nők vannak. Bejártam azonban az egész házat, és nem találtam semmi gyanúsat. Na, de most már megyek. Beszéltél már Pálmával? Kérdezte az asszony. Nem. És nem is akarok vele beszélni. Á, és miért nem? Pálma néhány nap óta igen furcsán bánik velem. Magam is észrevettem, de hát mi ennek az oka? Hát nem tudod? Sejtelmem sincs róla, hiszen előtte mindent eltitkolnak. Akkor megmondom. A mennyasszonyom féltékeny rád. Reám. Annyira féltékeny, hogy 3 nappal ezelőtt el akart tiltani attól is, hogy beszéljek veled. Azt mondta, ha még egy szót szólok hozzád, akkor felbontja az eljegyzésünket. Guidoné haragosan nevetett. Pálma kígyó, mondta mély meggyőződés hangján, te pedig szamár vagy, kedves barátom. Miért volnék szamár, csodálkozott az amerikai. Többek között azért is, mert amerikai vagy, és mert minden amerikánus szamár. Még ő mer példálózgatni, hogy fölbontja az eljegyzést, és mihez kezd azután? Egész Európában nincs férfi, aki elvenné, mert a legtöbb európai ember már jegyben járt vele egyszer. Egy ilyen bivaj naívságú jenkinek kellett átúszni az óceánon, hogy főkötő alá hozza ő nagyságát. És ahelyett, hogy térden csúszva zarándokolna el a radnai boldogasszonyhoz, ahelyett még ő mer föltételeket szabni. Nos, Jenki, én csak azt mondom neked, hogy megérdemled a sorsodat. Huszt elgondolkodva nézte Zsezsét. Őszintén szólva, magam is furcsálom ezt az egész dolgot, mondta Mélán. Amerikában egészen másképp volt. Az öreg Carnegie fölajánlotta nekem a lánya kezét, és Van der Guld ma is haragosom még, hogy nem vettem el az ő ketti húgát. Itt Európában azonban úgy bánnak velem, mint az ágról szakadtal. Ennek magad vagy az oka. Tanácsolj, Zsezse, mit tegyek? Köszönöm, de én már nem ártom magam a dologba. Úgy is tudom, hogy reggel megint bocsánatot fogsz kérni ő nagyságától, és ebédnél reám sem mered emelni a szemedet. Huszt, te gyáva vagy. Félre ismersz, Zsezse. Tudod, hogy mi jár már napok óta a fejemben? Nos, jár egyáltalán valami a fejedben?
Itt hagyom Pálmát, és búcsú nélkül visszautazom Amerikába. Ezt az űrangyalot tanácsolta neked. Nem hiszem azonban, hogy megfogadd. Ha akarod, holnap reggel utazom. Erre a becsület szavamat adom. Amerikai szavadat? Észak- és dél-amerikai szavamat. Zsezsén valóságos örömmámor vett erőt. Most már nem fél többet a zsiványoktól. Semmitől sem félt már. Jenki, ha ezt megtennéd, felséges volna, isteni volna. Megteszem egy föltétel alatt. Nem látok egészen tisztán a dologban. Nem tudom, hogy a Pálma iránt érzett ellenszenved, vagy a hozzám való jó indulatot szólt-e hozzám. A gyűlölet szavára ne hallgasson keresztény ember. No de édes barátom, hiszen én nem gyűlölöm Pálmát. Én csak igazságos vagyok vele szemben. Ami pedig a hozzád való jó indulatomat illeti, nagy mamlasznak kellene lenned, ha kételkednél benne. Te különben csak ugyan nagy mamlasz vagy, drága barátom, ne vedd rossz néved az őszinteségemet, és eredj aludni. Huszt ekkor leült Zsezse mellé a kerevetre, és azt mondta, köszönöm, egy csöppet se vagyok álmos. Az a kérdés, akarod-e, hogy holnap fölbontsam az eljegyzésemet? Akarom, akarom, ezerszer is akarom, válaszolt Zsezse.